Na, szevasztok, folytatjuk a Close to the Sun játékot. Itt fölmegyünk, ugye... Itt kellett kiugranunk a vonatból. Mert hát az, hogy ott végezte, lezuhant. Na, Aubrey megmentette azért a hátsónkat szerencsére. Megint itt ez a jel. Mi a lócitrom ez? Csomó helyen ott van ez a zöld jel is. Nagyon érdekelne, hogy... Leginkább az érdekelne, hogy van ennek bármi jelentősége. Mondjuk itt a fényeffektek egész jól néznek ki szerintem. Na. Also, wo bin ich? Ich hab gute Nachrichten und schlechte Nachrichten. Na jó. Welche willst du zuerst? Die schlechten zuerst, immer. Na jó, also gut. Ich dachte, ich könnte dich bis zu deiner Schwester in den Biolaboren bringen, aber offensichtlich wird das nicht passieren. Die gute Nachricht ist, ich weiß exakt, wo du hin musst, um in die Labore zu gelangen. Außerdem kann ich dich hier mit unterstützen. Oh. Ein Licht am Ende des Tunnels. Verstehst du? Ein Licht am... Ah, da witzig schon. Egal. Folge dem Tunnel einfach bis zur nächsten Haltestelle. Das klingt schaffbar. Ich werde einfach ins Licht gehen. Großartig. Ich werde hier ein paar Dinge in Ordnung bringen. Ich melde mich später. Siehst du, Benny? Ich hab dir gesagt, sie wird's kapieren. Ins Licht gehen. Az Aubrey nem százas egyén, de azért remélem, hogy továbbiában is már segíteni fog. Aha. El kell jutnunk az alagút végére. Ha. Miért van olyan érzésem, hogy ez nem lesz egyszerű? Na, most kell egy kicsit úszkálni? Csak... Na, itt nincs semmi. Jó. Hát kíváncsi vagyok, hányszor kell még menekülni ez a késes köcsög elől. Remélem nem túl sokszor. Nothing to see here. Wow. Hát itt valami nagy gépteremben lehetünk. Oha, meg valami kazánszerűség. Várjál csak! Haha! Miért éreztem, hogy én itt... Hogy itt valamit csinálni kell? Most miért megyünk ilyen lassan itt? Na jó. Mi az előző víz, az nem volt hideg szépségem, vagy most, na mindegy. No flame. Szerintem ezt le kell kapcsolni. Hogy ott át tudjunk menni fönt. Hogy ne pörköljön meg. Várja, ott van egy... Ó, várja csak. Most két felel tudok menni. Tudja, hogy arra kell tovább menni, mert ugye ezt itt le kellett kapcsolni. Aha, igen, és arra nem lehet, tehát először elnézek erre. Ha már itt fel lehet menni. Mindig alaposan körbenézni, ugye, ahogy mondani szoktam. Semmi... Hát... Nem sok minden van. Láthatatlan falak. Szokás szerint. Azt hittem, hogy itt lesz valami, nem tudom, felvehető tárgy, vagy valami olvasnivaló, vagy ilyesmi. De nem.
Nem baj. Akkor megyünk, amerre tudunk. Várjál csak. Itten. Van-e itten valami? Nope. Csak törmelék. Yep. Hát jó. Ne szakadj le, ne szakadj le, ne szakadj le! Jó. Azt hittem le fog szakadni. Annyira el volt görbülve ott az a platform. Aha. Rose, hast du es geschafft? Aubrey! Ja, ich bin an der Station. Wohin jetzt? Du bist in den Techniklaboren. Ich habe die Stromversorgung bereits zu dem Abschnitt umgeleitet, den du gleich betrittst. Ich habe mir erlaubt, einige ausgewählte Türen zu überladen, um dir den Weg zu den Biolaboren zu weisen. Folge dem Licht! Aber denk daran, dass ich nicht an alle herangekommen bin, also pass auf! Okay. Sonst noch etwas, das ich wissen sollte? Naja, es wird wahrscheinlich nicht schön. Damit du es weißt, halt dir die Nase zu. Benny hat als Lebender schon gestunken, aber glaub mir, verwesendes Fleisch hat eine ganz besonders anrüchige Note. Stimmt doch, Benny, oder? Er ist schon so eine Totenblume. Das klingt geschmacklos. Sicher, dass bei dir alles okay ist? Ich benutze den abgetrennten Arm meines besten Freundes als Rückenkratzer. Natürlich ist nichts okay. Lauf einfach weiter durch die Techniklabore. Ich melde mich wieder. Mondtam, hogy Aubrey nem százas. Ilyen rohadó hullához beszél időnként. Az a Benny. Majd ideje meghalt, az a hullája ma ott rohad mellette, azt bűzlik, az időnként hozzá beszél a csávó. Agyilag már egy kicsit lóló lett a csávó, de hát... Oda le kell menjek? Az szép lesz. Itt mi van? A Real Division. A sírészleg kocsi ellenőrzés technológiai osztály sírészleg. Igen. Frank, mi a fene? A 42-es, 12-es és 77-es kocsikat nem sok választja el egy balesettől. A műszaki problémák a megrepett féktárcsáktól egészen a nem megfelelő ajtópántokig terjednek. Már megint itt áll? Holnap reggel, 10:30-kor várlak az irodámban. Ha részegen jelensz meg, én magam foglak megfojtani. Nem fedezek neked tovább. Arthur Harris. Harris kapitány! Ilyen fura maszk ez. Az igen. Oh. Ember! Oké. Okay. Hogyha hosszú, szűk folyosó lesz, ott valószínűleg futni kell, feltételezem. Ó, jaj! De még mindig reménykedem benne, hogy nem. Uh-huh. Semmi. Ah, csak ne jöjjön az a késes köcsög, csak őt ne. Egyszer elég volt futni előle. Ajjajjajjajj. Hú! Játék? Na, jó. A játékban valamiért összeomlott az előbb a sebesség. Amikor ide... Aha, igen. Amikor erre nézek, akkor a sebesség összeomlik. Érdekes, érdekes.
Hát, amint mondtam, ugye, még a sorozat legelején. Bizony számítani kell nagyon súlyos sebesség problémákra. Egyrészt a... Ugye ez a motor, hát jellegéből adódik egyrészt, másrészt ugye ez a játék sajnos egy abandon vár lett. És a technikai problémákat a fejlesztők már nem voltak hajlandók javítani. Amint megjelent a játék Steamre, utána fejlesztők egy az egybe leléptek az Epic pénzével, aztán csókolom. Ez mondja, Rainless Lighting. World újság. Az eső nélküli viharokért Tesla időjárás technológiát hibáztatják. Hét viharral és villámmal teli nap eső nélkül. A szívek száraz zivatarnak. Az időjárás szakértők nem találtak magyarázatot a jelenségre. Elszabadulnak a Bordencliff részvételéről szóló elméletek. A Bordencliff központnál folyó tüntetések erőszakos fordulatot vesznek. Bordencliff alkalmazottak rendkívüli munkára hívják be. Alkalmazottakat rendkívüli munkára hívják be, esetleg. Zó. Ó, igen, most látom, hogy bocs, elfelejtettem kikapcsolni a Depth of Field-et, mert ugye az csak ini módosítással lehet, de ez teljesen kiment a fejemből. Talán kibírjuk. Ha én kibírom, akkor ti is. Na, igen. Jó, láttam én itt, hogy le lehet ide menni. A jó öreg láthatatlan fal, a jó öreg barátom. Alta, Authorized personnel only. Ászász, hogy bezarálta. Nekem erre kell... Nem erre kell menjek, ugye? Puff. Fura, hogy ez az egyetlen egyfajta szék az egész játékban, amit fel lehet borítani. Semmi mást. Csak ezeket a kis kerek... izéket... lehet felborítani. Érdekes a... fizika. Tesla hajóján. Jó, hát akkor... Akkor... Nye! Lift? Lift! Brüm brüm! Megint ott a zöld jel! WTF? Valaki elárulja nekem, hogy azok mire jók? Vagy mire nem? Várjál, nem itt rohantam a köcsög elől? Nem itt volt a kergetőzés? Vagy egy nagyon hasonló helyen... Nagyon hasonló helyen volt. Csak az a köcsög ne jöjjön még egyszer. Én itt nyugodtan át akarok nézni mindent. És ha elkezdünk kergetőzős izét, egymást üldözni, futkározni, akkor esélyem nem lesz összeszedni a cuccokat. Na jó. Van megint egy ilyen visszaemlékezéses valami. Platform, aha.
most vagyunk Eres Main Station. Ott. Bei diesen Visionen bekomme ich Gänsehaut. Wie schlimm muss ein Zeitexperiment schiefgehen, damit die Vergangenheit sichtbar wird? Hát ez jó kérdés, szépségem. Ez egy jó meglátás. Ugye ez is milyen érdekes, hogy ezt sem tudja átlépni, ugye? Tehát, hogy... bizonyos blokkádokat át tud lépni, át tud rajta menni valahogy, vagy át csusszanni. Másokon meg nem. Exolik, do not enter, evacuate through the tunnels. Was auch immer es ist besser nicht ansteckend. Hát szivárog az az Exo, nem? Ebbe a teklaborba tovább haladás ide felé. Oké. Okay. Halló! Mr. Késes Köcsög! Nincs itt, jó. Egyelőre. Hát gondolom, hogyha... Öha. Hát itt mi van? Hát, hogyha kicsit tovább haladunk sztoriban, akkor egész biztos, hogy megint találkozni fogunk vele. Egész biztos, hogy még összefutunk vele. Hello? Mi volt ez az előbb? Jaj. Laboratórium. Na várjál! Mielőtt én bemegyek oda... Nem. Mielőtt bemegyünk oda... Oda is be tudok menni. Ez itt mi? Befejezetlen cső üzenet. Címzett T-90-es fizika osztály. Feladó N7-es technológia osztály. Hogy érted, hogy kivéreztettük az időt? Először is... Mi szart sem csináltunk. Ez az egész a ti felelősségetek a fizika osztályon, főleg azoké a rohadékoké a dimenzionális fizikán. Hálátlan dicsőségvadászok. Nektek köszönhető, hogy óránként kapunk exóriasztást. Egyértelmű, hogy a karantén nem működik, az emberek pedig dühösek. Takarítsátok ezt el, hogy visszatérhessünk a és így tovább. Igen, érdekes elméleti dolgokat feszeget ez a játék amúgy. Én itt bemehetek? Laboratórium. Be tudok ide menni, de van itt egy másik laboratórium is. Mivel ott van egy zöld LED. Állj, ez mi? Helyre tudod ezt hozni? Tényleg? Du schaffst das. Ich denke nicht. Oh, ide tettük le, jó. Hát igen. Nem ártana akkor, hogyha ez a... valaki megmondaná, hogy pontosan hogyan is. Először nézzük meg ezt.
Nem, nem nézzük ezt meg. Oké. Okay. Ne kellett ellenőrizni. Hát akkor szokás szerint egy irány van. Te már hogy szeretem a sötét folyosókat? Aha. Ez lefordítva annyit jelent. Jaj, a kutya fáját mi volt ez? Jó, lassan elkezdődik itt a játék, jó lesz ez. Nyisd csak ki. Nem számítottam ekkora teremre itten, hogy őszinte legyek. Csuk be, légy szíves. Nem, Rose nem hajlandó becsukni maga után az ajtókat. Sabotage hat eine Quarantäne ausgelöst, die die Gefahr aber nicht eindämmen konnte. Gut, aber da sind zu viele Leichen für nur einen Psychopathen. Da muss noch etwas anderes sein. Hát én nem vagyok benne biztos, hogy az a... Ez egy késes nem képes egyedül megölni ennyi embert. Ha egész nap ezt csinálja, akkor mondjuk... Ellen. A srácok a tudományos részlegen képtelenek voltak feltörni. Szóltam neki, hogy esetleg te is megpróbálnád. Azt gyanítom, Cézár rejtjelezést használ szimbólum behelyettesítéssel. Jelezd, ha esetleg sikerrel járnál. Ke? Külön a szimbólum sorozatot tarkítja az oldalt. Ez az a rejtjel, amit ez a csávó ír itten. Kell keresni hozzá valami megoldó kulcsszerűséget? Ha arra nézek a... Érdekes, hogy viszonylag szűkebb zárt térben vagyunk. És ilyen 30-40 FPS tud csak a játék. Hát igen, ezt mondtam, hogy nagyon-nagyon... optimalizálatlan. Ezt még kellett volna egy kicsikét csiszolni. Itt a halálsugár, e? Jep. Nye. Rose itt nem fér át. Aha. Hú. Már megint ezek. Itt, aha. Látod? Hát, Rose, látod? Nagyon meghisztál. Ennyi, bennyi. Tudom, valami gyümölcs. Sehol semmi? Csak a halálsugárnak a tervrajza van, és semmi más. Hol annak a Cézár izén, micsodának a... megoldó kulcsa? Azt hittem, hogy itt lesz valami dekódoló tábla-szerűség. De itt nincs semmi. Hát jó. Lehet egy másik teremben kell ezt megkeresni, és akkor ide kell majd visszajönni. Aj, nem akarok találkozni azzal valamivel, ami itt az előbb morgott, szentséges Isten. Be akarok ide menni?
Nem hangzik túl jól. Várj egy kicsit. Erre mi van? És halál. Nem. És halál. Nem. Hát... akkor szokás szerint egyetlen útvonal van. Jaj, de jó! Csokolom! Mr. Morgó! Wie läuft's, Rosie? Und was zum Teufel ist das für ein furchtbarer Krach? Ja, das. Könntest du diese Blitzmaschine vor mir abschalten? Ich verstehe das Problem, aber... tut mir leid, Rose. Sie reagiert nicht auf meine Befehle. Na super. Was mache ich jetzt? Was du am besten kannst, meine Liebe. Du rennst. Diesmal musst du nur gleichzeitig den Stromblitzen ausweichen. Gibt es keine Möglichkeit, das Teil von hier aus abzuschalten? Das wollte ich noch sagen. Im Untergeschoss gibt es Notschalter. Dort sind zwei Schalttafeln. Du musst beide aktivieren. Das sollte das Monster bändigen. Ich melde mich später, Rosie. Von diesem Lärm bekommt Benny Kopfschmerzen. Ja, da jo. Das jo lass. Na ja, jo lass. Megint futni kell. Hä? Csodás! Na most ki kéne figyeljem, hogy hova csap a villám, ugye? Na most azt nem tudom, hogy itt fönt is? Csapdos, nem? Remélem itt nem. Aztán mindjárt kiderül. Le kell menjünk, ott nézd, ahol villog az a piros villogó. Szerintem ott kell kikapcsolni, ha tippelnem kéne. És itt tudunk lemenni, itt a létre. Mert ha én itt tovább megyek, akkor szerintem meddöglök. Vagy? Nem? Vagy itt fönt nem bántanak? De igen. Aha! Le kell kapcsolni, és akkor úgy tudom, mert oda tovább menni a zöld helyre. Jaj, de jó. Lassabban nem tudsz mászni. Na. Ó, jaj. Aha, aha. Arrafele megy, akkor most erre. High voltage harvest chamber. És ha én ezt... Remek, ahelyett, hogy lekapcsoltam volna, most turbo fokozatra kapcsoltam. Hadd nyomjam vissza, jó, nem lehet visszanyomni, persze, hogy nem lehet. Ez lehet, hogy probléma lesz itt. Futtál!
gyors van! Engedj át, engedj át! Hú! Engedj! Jaj, Istenem! És... ez volt a második. B. Lekapcsoltam. Zó. Zárva. Na, most, hogy itt már nem kell elmebeteg módjára rohangálni. Kicsit körbenézünk, hogy nem hagytam itt semmit. Öha. Jó. Akkor itt föl. Úgy. Igen, ide csapott az előbb állam. És ide megyünk be rögtön. Jó. Na, lássuk, hova jutunk. Folytasd az utat a teklaboron át Ada felé. Az ott a, mi az ott előtt? Megint ott az a zöld jel. Itt előttem a dobozon. Nagyon bántja ez a csőröm, hogy nem tudom, hogy... mire jó? Hát ez az, hogy ez mi a lócitrom volt. Azt hiszem nem a késes csávó lesz itt a legnagyobb problémánk. Most már van egy olyan megérzésem, hogy ez sokkal komolyabb gondom is lesz, mint az. Ez az. Menjünk be oda, onnan ez az ismeretlen hang jött. Itt van egy tervrajz. A röntgen gép. Így van. Egyébként itt sikerült. Az igen. 8-ból 2 szereztem meg. Most vagy ennyire vak voltam, pedig próbáltam mindent átnézni, vagy ez is egy nagyon-nagyon hosszú fejezet lesz. Még nem tudom melyik. Hey, stop! Ha! Itt van más túlélő is. Csak azt nem mondta, hogy ez egy csapda lesz. Be fog mögöttem zárodni az ajtó, az pedig pirosra vált, és nem fogunk tudni kimenni. És lehet, hogy jönni fog valami csúnyaság. De csak tippelek. Nagyon olyannak tűnik ez a rész itt. Aha, ott, jó, oké. Oké, tévedtem. Szerencsére. Hello?
So. Rose, hä? Bitte melde dich. Rose! Ada! Rose! Gott sei Dank, geht's dir gut? Mir geht's gut. Alles gut. Was ist passiert? Ich habe mich zu Tode gesorgt. Mein Funk wurde gestört, aber ich habe eine andere Möglichkeit gefunden. Nicola hat dich wohl auch eingesperrt, was? Ja, aber ich bin entwischt. Ich bin fast bei den Biolabs. Bist du noch dort? Moment, du bist durch die Sperre gekommen? Wie? Dieser Aubrey hat mir geholfen. Er hat mir das Leben gerettet. Wir müssen ihn holen, bevor wir das Schiff verlassen. Ich hab's ihm versprochen. Ja, klar. Klar werden wir das tun. Aber erst der Forschungsbericht. Das ist der Schlüssel zu allem. Stimmt. Hast du es geschafft, die andere Hälfte zu holen? Nein, der ist im Theater. Wir werden ihn zusammen holen, direkt nachdem du mich in diesem Operationssaal rausgeholt hast. Von all den möglichen... Ada, die Verbindung bricht wieder ab. Ada! Rose? Mint mindig. Egyetlen egy horror játékban sem tudnak berakni egy normálisan működő CB rádiót. Na mindegy. Nem néz ki? Ó! Oh! Nem szóltam. Zo, Security Intersection N7. Jaj, de mennyire szép itt a környék. Na hát, ez aztán igazán csábító, álta. Nyami. A jó Istenbe kerültem. Valamilyen felkelés volt itt, vagy mi a franc? Bár az igaz, hogy azért késsel szerintem így lábat nem igazán, vagy nagyon nehéz így. Ilyen sok hullat megcsonkított volna az a csávó? Lehet, hogy itt tényleg van valami más is, ami itt kaszabolja az embereket. Nem csak az az egy emberke. Alta. Ide kell egy kód. Egy, kettő, három. Tessék. No! Jó, hát akkor keressük meg azt a kódot. És reménykedjünk, hogy ez a akármi, amit kaszabolja az emberkéket. Ja, csak egy ajtó. Jó. Remélem, hogy itt még nem fog lecsapni. Úgy csak időkérdése, de... Widerlich. Ez az undorító szépség, amikor itt van még 100 millió hulla, akkor neked csak ez az undorító? Hogy a ajtó megpróbálja ripityára törni azt a levágott kart? Ugyan már. Rose bemegy a férfi mellékhelyiségbe. Ó, itt van még egy csajszi. Kinyitom az ajtót és a zombi rám ugrik. Bár ez nem a Doom 3, de hát... Na, ott vajon Ben mi lesz? Ott vajon... Aj. Uh-huh.
Jó. Igen. Na és az utolsóban... utolsóban vajon mi lesz? Jaj, Tudtam. Éreztem, hogy itt lesz valami. Nem ijedtem meg? Bekaphatod? Annyira egyértelmű volt. Na, itt a kód. 32122. Ellen utolsó feljegyzése. Senki sem jöhet be, vagy mehet ki. Ez a szabály. Fenntartani a karantént, amin megérkezik a segítség. Ez az utasítás, és mindenki emiatt halt meg. Titokban tartottam a kódot, amikor az első nap Sophie távozásra kért engedélyt. Titokban tartottam a kódot, amikor Santos professzor bebocsátást kért a másodikon. Professzorra, ugye nem ketté betű. Titokban tartottam a kódot, amikor az anomália mindenkivel végzett a harmadik napon. Többé nem fogom titokban tartani. Bárki is találja ezt meg, azt kívánom neki békében, innen messze hallhasson meg. Ellen Tugnir Enhid részlegtisztje. 32122. Jó. Tényleg? Hát akkor szedd fel szépségem, hogyha el akarod vinni. De hát ott hagyja, nem szedi fel. Nem, mindegy. Nem lehet itt valahogy... Uff... Az szép. Nem lehet valahogy lekapcsolni ezt az ajtót. Harminckettő, százhuszonkettő... Takaradjunk el innen. Na... 3, 2, 1, 2. Ha-ha! Ha-ha-ha-ha! Játék! Nyugodj meg! Framerate! Megvárom, míg visszajön a framerate. Legalább... Na, most legalább 30-al megy, jó van. Három huszonkettő... Nem tudom, ez a két trutyi ez bánta vajon? Lehet, hogy ez a... Mi az? Na, exoszivárgás talán. Ez a kék valami. Nem is feltételezem. Itt is van ebből, oda néz. Ógott! Ezt tudod? Ez az izé... Ez a Cézár titkos írás, vagy miniatúra, amit még korábban találtunk. Itt a megoldó kulcs hozzá. Ágtuhájléget, ezeket én nem fogom feljegyezni, hát... Le sem tudom ezeket rajzolni! Most én, nekem ezeket fel kéne írnom valahova? Tehát nincs az Isten. És tudom, hogy írjam ezeket föl, tehát... Várja, és csak... Áhá! Ja! Úgy lenne jó, hogy... Ez mi? Azt mondja, címzett Steve Bios. N5-ös technológia labor, igen. Steve, az üzeneteket részlegesen és teljesen is sikerült feltörni. Valami nagy dolog készül. Edisonnak aktív ügynökei vannak itt. A tisztalemásolatokat a szívben tartom. Találkozzunk, amint ezt megkapod. Szólj Mr. T-nek, szerintem ő is látni akarja majd. Ellen T. Jemand hat den Edison Spionagecode entschlüsselt. Ob Tesla wusste, dass er Saboteure an Bord hatte? Nem tudnak a jelenlétünkről. Ez egy megfejtett levél.
Oké, ezek alapján valóban már meg lehetne csinálni, de most... Aggat. Most álljak neki ezt lefordítani? Nem már. Miért nem úgy van megcsinálva, hogy mit tudom én, mondjuk... mindegyik ilyen cetlit így elolvastatjuk Rose-zal, és akkor utána automatikusan fel tudja ezt törni. Tehát, hogy nem már a játékosnak kelljen ezt. Meg ott Edison. Nem, de ezt a levelet akkor én most ott hagyom, én nem állok annak neki. Igen, nagyon biztató terem. Az igen. Ember. Ez pedig a földrengés generálógép. Mondom, földrengés gépezet, igen. Azt a cirkusz úristenit! Ezt tudhattam volna előre, a rohadt életben már. Jó van. Ó, oké, jó van. Ez érdekes lesz. Majdnem szívrohamot kaptam. Ettől már nem. Ettől sem. Hát arra tehát nem mehetünk. Azt mondja a játék, hogy arra ne akarjak menni. Ugye? Mennék én visszafelé, de... Tehát Rose nem képes arra, hogy pár lépést tegyen hátra. Tehát ilyen kis lángba belemegyek, és ott áll egy helyben egészen addig, amíg elég elevenem. Rendkívül okos hölgy, tehát, ja. Belemész a tűzbe, akkor szó szerint a játék onnantól nem enged mozdítani, az ott instant halál. Nem tudsz mozogni. Ezután is puszilom a fejlesztőket. Ó! Oh! Ez valami előadóterem, vagy ja, oktatóterem, ilyesmi. Pár emberke azért idefér. Várja, aki mondjuk itt ül, itt, és mondjuk ott megy a műsor, végig, hát, szóval mondjuk még innen rálát mondjuk. Basz? Nem voltam középen, nem láttam rendesen, kérném szépen még egyszer ezt a bejátszást. Nem láttam rendesen. Ne. Villám arató gépezet. Hú. Nye. Hello?
Hitze, der blaue Nebel ist der Grund für die Quarantäne. Exo, oder wie sie ihn nennen. Így van, akkor jól tippeltem. És ez bánt minket amúgy? Nem, érdekel, nem, ez nem. Ebbe beleszabad menni. Lehet látni Rose-nak a frizuráját is, alakját, amivel semmi gond nincs. Fuck it. Ez nem nyert. Akkor még csak arra kell menni. Itt bezzeg át tudsz menni ez alatt, ugye? Szépségem. Ezt mondom, hogy... mindegy, hagyjuk. Fel tudod ezt... Ja, hogy ezt fel tudja emelni, oda is. Alter! Hello, Csokolom! Hagyjál békén! Fus. Merre kell menjek? Erre kell menjek. Fus. Tovább. Nem akarok hátra nézni. Nem tudom, hogy jó felem megyek-e. Zusammen? Wie ergibt das denn einen Sinn? Stell dir Zeit als biologisches System vor. Diese Dinger sind quasi Antikörper, die den Dreck wegmachen. In dem Fall uns. Aber woher wusstest du das? Woher wusstest du, dass du die Tür schließen musst? Naja, sie sind nicht gerade unauffällig. Sie folgen der fremdartigen Energie. Von daher sind sie nicht schwer zu überwachen, wenn man weiß, was man tut. Ich schulde dir was. Dreifach. Danke, Aubrey. Nun, weißt du, wo genau in den Biolaboren deine Schwester eingesperrt ist? Ja, sie ist in einem Operationssaal. Bin ich schon nah dran? Ja, bist du! Ich öffne so viele Türen, wie ich kann, damit du dorthin kommst. Es gibt einen Beobachtungsraum direkt über dem OP. Du solltest sie von dort aus sehen können. Sei es drum. Geh los und grüß sie. Der Weg sollte frei sein. Das werde ich, Aubrey. Danke nochmal. Na várj, én ezt most nem értem. Azt mondja, hogy ez egy időanomália volt, ez a dög, ami halomra mészárolja az embereket, ez egyfajta antitest-szerű valami, ami eltakarítja a nem antitesteket. Mert, de hogyha az antitest is akkor azért nem értem, mert akkor nem csak a kizárólag az élő emberkéket kell kinyírnia. Mert ennek nem sok értelmét látom. Tehát konkrétan akkor úgy mindent el kéne tüntetnie. Minden, ami anyagból van. Tehát ami, mert ha antitest, tehát ha ez a fura lény antianyagból van, akkor minden, ami nem antianyagból van, és minden anyag, vagyis minden létező dolog, minden létező atom, amit az emberiség ismer, beleértve minden, amit itt látsz, akkor mindent el kéne tüntetnie, nem? Ha ez egy antianyagból álló valami volt. Azért nem értem, hogy akkor miért kizárólag élő embereket mészárol. Ennek így, nem tudom. Én nem látom értelmét, ezt valaki magyarázza el nekem.
Tehát nem csak az ember van anyagból, hanem itt minden, amit látsz, ez minden anyag. Na mindegy. Lehet csak én bonyolítom túl, de tele nem értem. Remélem azért, ha később a játék erre majd részletesen magyarázatot ad. Hát itt látom, itt patkányok sem kapnak itt jobb sorsot. Bár szerintem itt még emberek csinálták ezt. Mennyi patkány van itt, a jó ég. Az igen, valaki elhagyta a lábát. Mi? Egy túlélő lefirkált üzenete. Karantén 0. nap. Bezárkóztam az állatelszigetelő részlegbe és tönkretettem az ajtómechanizmust. Most már semmi nem juthat be. Nem kockáztatok. Az exó és minden, ami benne van, megbasszatja. 2. nap. Arra ébredtem, hogy ezek a kis rohadékok kiharaptak egy darabot a fülemből. Kurvára se jog. Szereznem kell fertőtlenítőszert. Megpróbálok minél többet megölni közülük. De nagyon fürgék. 4. nap. Azt hiszem, a fül megdagadt és egyértelműen elfertőződött. Nem kockáztathatom az elalvást. Látom, hogy arra várnak. Gyógyszerem a szükségem. A láz erősen támad. Utolsó bejegyzés. Azt álmodtam, hogy égnek a lábaim, de nem tűz volt. Darabokra szaggatták a lábaimat. A kis rohadékok végül bosszút állnak. Tehát akkor patkányok végeztek az itteni egyik tudóssal. Ez kivételesen a patkányok csinálták akkor. Mi ez a szijámi gyilkos patkányok? Vagy mi a franc? Óvatosan haladj tovább a biolaborban található műtőterem felé. Ez egy utalás arra, hogy innentől bármikor ismét támadhat az a Mr. Antitest, antianyag, köcsög. Jaj, de jó. Alig várom a találkozást. Az újbali találkozást. Hello? A mesterséges fotoszintézis induktor. Azt a cirkusz. Miket ki nem találtak? Hello? Most nagyon figyelnem kell, hogy honnan jön az az izé, hogyha jön. Remélem nem izé, csak úgy hirtelen mögém spawnol, aztán frászhozza rám. Remélem a játék időben jelzi, hogyha közeleg az a antitest köcsög. Kitartást a takarításhoz. Állt igét. Vagy ehhez a játékhoz is kéne egy ilyen... Mi az a neve? A Visera Cleanup Detail. Ja, ilyen... Nem mondhatni, ilyen mini játékszerűség. Az a játékos feladata, hogy kitakarítsa a véresebbnél véresebb pályákat. Elégetni a hullamaradványokat, meg ilyesmi. Van a Shadow Warriorhoz is ugye, meg... nem is tudom, hogy hirtelen melyik játékhoz, de több játékhoz is csináltak.
Az még elég poén, és azt lehet kóban is nyomni. Az úgy vicces tud lenni. Na most. Nekem akkor... Na várjál, innen jöttem, ugye? Innen jöttem. Itt voltunk benn, arra nem lehet menni. Jó, akkor megyünk erre. Össze fogod zavarodni. És honnan tudjam, hogy merre? Túl nagy a csend, túl nagy a csend. Miért van itt ilyen csend? Nem tetszik. Nem tudok átsétálni a hullákon, megpróbáltam. Kicsit arrébb lökni mondjuk, nem? Nézzük meg itt ezt a témát. D-Harnesk Private Office, be tudunk ide menni? Igen. Guten Tag. Helikopter repülőgépezet tervrajza. És itt van egy... Még egy üzenet, csőüzenet. Margaret Lynn, cínés biológiai osztály. A címzett feladó M. Thompson, L9-es fizikai osztály. Maggie! Ahogy azt korábban már mondtam neked, attól, hogy a fizikai osztályon dolgozok, még nem értem Archer a vezető-kutató módszereit. Igen, tudom, hogy mindannyian szeretnénk olyan gyorsan új tudományos területekre betörni, mint ő, de a fedélzetén senki sincs, aki felérni a lendületéhez. A dimenziós rezonancia kihasználásával létrehozott végtelen időhurkokról szóló matematikai munkája önmagában is forradalmi. És még nem is érintettük a mérnöki hozzájárulását a meggenerátor építéséhez. Őszintén, ha annyira meg akarod tanulni az általa használt módszereket, hívd meg ebédre, vagy valami. Úgy hallottam, meglehetősen kedves. N. Minden női tudós ugyanazt a ruhát hordta. Most már ez már sokadik NPC, akin ugyanez a ruha van. Mintha nekem úgy tűnne. Lehet, hogy kötelező volt a egyenruha ezen a hajón. Ki tudja. Nem ijedtem meg, mert éreztem, hogy itt lesz valami a kék trutyi miatt. Alta. Jó, akkor... Merre is tudunk tovább menni? Na, hogy van ez itt? Itt erre, ugye? Itt. Ladies... Na, tessék, itt a női mellékhelység, tessék.
és zárva van. Oké. Okay. De erre sem számítottam. Jó, jó. Köcsögöm széken, kedves játék. Csak nekem gyanús, hogy... Ó, nem szóltam. Én azt hittem, mi mindig csak kettőnél járunk, ami a gyűjtető tárgyakat illeti, de közben összeszedtem még egy párat, csak... Tierversuche, Wetterkontrolle, Zeitmanipulation. Gibt es irgendwas, das die hier nicht erforscht haben? Ja. A saját szarjuk tanulmányozásával. Mármint... ne. Laboratóriz 4. Ott vagyunk most. Beszarok, ha ezt az egyet hagyjuk ott. Nem akarok ott hagyni egyet sem. Ha-ha! Ha-ha-ha! Na, tessék, csak meg kell szólalja. Kinetic Rain Device. Kinetikus esőszerkezet, így van. Zo, das war's. Trap, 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 trap. Milyen szép lépcső. Mondjuk ezek a nagy fogaskerekek tök jól néznek ki. Na én először azt hittem, hogy ez a két nagy fogaskerék az ajtót működteti, de... De az ajtó már fixen nyitva van, akkor ezek miért mozognak? Más működtet ezek szerint. Guten Tag. Alter, was ist hier los? Hát nem tudok átmenni a hullákon, hát mi van rossz? Hát embered már meg magad. Látod, mondtam én, az összes női tudóson szinte nagyon hasonló ruha van. Mindegyik ugyanazt a csizmát hordja például. De lehet, hogy csak költséghatékonyság volt a fejlesztők oldaláról. Persze, itt gond nélkül át tudsz menni. Ada? Verficktes Teil! Hey, nicht fluchen! Rose! Oh mein Gott! Meine große Schwester ist hier! Meine große Schwester ist hier! Ja, das ist sie. Und wir, Schwesterherz, werden jetzt hier verschwinden. Sag schon, wie komme ich zu dir? Da rechts ist eine Tür, ein kurzer Flur, ein Treppenhaus. Kannst du nicht verfehlen. Ich bin gleich bei dir. Ada? Ich hab nichts gemacht. Ada! Raus! Raus jetzt! Ich kann nicht. Rose, ich kann nicht. Nee. Rose, hör mir zu. Es ist okay. Wirklich, es ist okay. Du bist meinetwegen hier. Ich werde dich ewig dafür lieben. Aber du musst etwas tun. Rette meine Aufzeichnungen, Rose. Geh zum Theater und hol den zweiten Teil des Berichts. Zusammen sind sie der Schlüssel zu allem. Du kannst das in Ordnung bringen. Nee. Versprich es mir, Rose. Versprich es mir. Nicht so. Versprich es mir, Rose. Nein. Ada. Miért kellett megölni Ada-t? Ötödik fejezet. Hádész sötétsége.
Rose? Rose, bist du da? Komm schon, Rose! Mach schon, Rose! Antworte mir! Rose! Verschwinde, Aubrey. Jetzt oder nie, Rose, sie kommen. Ich habe gleich keine weiteren Türen mehr zu schließen. Ist mir egal. Sie ist tot, Aubrey. Ich war zu spät. Sie ist tot. Ich weiß, aber du hast etwas versprochen, Rose. Pfadfinder, Ehrenwort und so. Wenn du jetzt nicht gehst, holen sie dich auch. Ein Versprechen. Komm schon, steh auf und dann raus. Die Tür auf der linken Seite, los! A rohadt életbe. Én reménykedtem benne, hogy Aidát talán meg tudjuk menteni, de sajnos nem. Na, mindegy. Meglátjuk, hogyan tovább a következő részben. Izgi rész volt ez. Mondjuk, most már tudjuk, hogy mi mészárolja az embereket. Ja, úgyhogy tetszett ez a rész, nyomja a lájkot, és innen folytatjuk legközelebb. Na, pááá!